Jó reggelt kívánok mindenkinek, sziasztok, így az élőadás elején is. Isten hozott benneteket, azok is, akik élőben kapcsolatok, azok is, akik itt vagytok jelen ezen a helyen. Szeretettel köszöntelek ezen a kicsit borús reggelen, de ahogy szoktam mondani, a Szent Szellem itt van, és akkor borúra nincs okunk, halleluja. Szeretném hozni nektek az Isten igéjét ezen a reggelen, Ézsaiás 40. részből a 25-ös és a 31-es vers között. Azt mondja az Isten igéje, hogy kihez hasonlíthatnátok engem? És kivel mérhetnétek engem össze, mondja a Szent. Tekintsetek föl a magasba, és nézzétek, ki teremtette az ott lévőket. Előhívja seregüket szám szerint, néven szólítja mindnyájukat. Olyan hatalmas és erőteljes, hogy egy sem mert hiányozni. Miért mondod ezt, Jákob, és miért beszélsz így, Izrael, hogy rejtve van a sorsom az Úr előtt, és nem kerül ügyem Isten elé? Hát nem tudod, és nem hallottad, hogy örökkévaló Isten az Úr. Ő a földkerekség teremtője, ő nem fárad el, és nem lankad meg, értelme kifürkészhetetlen. Erőt ad a megfáradtnak, és az erőtlent nagyon erőteljessé teszi. Elfáradnak és ellankadnak az ifjak, még a legkiválóbbak is megbotlanak, de akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szájra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. Halleluja! Halleluja! Köszönöm neked, Szent Szellem! Ez az Isten igéje, és az Isten igében erő és hatalom van, és ezen a reggelen kimondjuk az Istennek az igét. Ezen a reggelen kimondom azt, amit Isten mond felőletek. És kimondom azt, amit Isten mond az ő szavában felőlünk, és kimondom a szellemvilágban ezen a reggelen azt, hogy a mi Istenünk nem rejtette el, a mi Istenünk nem feledkezett el rólunk. A mi Istenünk nem feledkezik el a helyzeteinkről, a szituációinkról, a mi Istenünk nem feledékeny, nem vak és süket, hanem pontosan hallja mindazt, ami történik veled. Amen. Na még egyszer, a mi Istenünk pontosan lát és hall mindent, ami veled történik. Amen. És velünk történik. Amen. Halleluja. Azt mondja az Isten igéje, hogy nem hallottad el, hogy ő Isten, ő Úr, ő Isten és ő Úr mindenek felett, minden helyzetben, minden szituációban, minden ország, minden nemzet felett, az idők és a korszakok felett Isten Úr. És kimondom veletek itt a szellemvilágban ezen a reggelen, hogy ő Úr itt ezen a helyen, ezen az Isten tiszteleten. Ő Úr. Amen. És a kezében tartja az életünket. A kezében tartja ezt az Isten tiszteletet, a kezében tartja az egész lényünket, ez az Isten. Azt mondja, hogy erőt ad a megfáradtnak, és az erőtlent nagyon erőssé teszi. Bárhogy is jöttél ide erősen, vagy talán erőtlenül, úgy érzed, ezen a reggelen Isten a te forrásod. Ezen a reggelen Isten a te forrásod. És akkor, amikor jössz hozzám, azt mondja Jézus, aki hozzám jön, azt én megválogatom, hogy lássuk, hogy jól viselkedett-e. Ezt mondja az Isten igéje? Nem. Nem? Mit mond az Isten igéje? Aki hozzám jön, azt... Bátran, aki hozzám jön, azt semmiképpen ki nem vetem. És lehet, hogy elfáradnak az ifjak, és még a legkiválóbbak is megbotolhatnak, de akik az Úrban bíznak, azoknak vagy egy másik fordításban azt írja, az, akik az Úrra várnak, erejük megújul. Szájra kelnek, mint a sasok, futnak és nem lankadnak meg, járnak és nem fáradnak el. Úgyhogy úgy is kezdjük ezt az Isten tiszteletet ezen a reggelen, hogy odafordítjuk a szívünket és az értelmünket és az egész lényünket Isten felé, és azt mondjuk, Úrunk, köszönjük neked, hogy te nem változtál. Gyertek, álljunk is fel. Szeretnék veletek együtt jönni az Isten jelenlétébe. Szeretnék veletek együtt járulni Isten elé. És úgy járulni elé nem vagy valami koldusok, hanem úgy, mint fiak, mint gyermekek, mint fiai és leányai a mi Istenünknek. Akiket a drága vér megmosott és megtisztított és megváltott. És hogyha úgy vagy itt, hogy ezt tudod magadról, akkor örvendezzél ennek, mert a neved fel van írva a mennyben, fel van írva az életkönyvébe. Aki nem úgy vagy, keresd az Urat, mert Isten kijelenti magát neked, mert közel akar vonni téged, és be akar vonni az ő családjába. Hogy legyél megváltva, megszabadítva, legyél a te Istened, legyél Istené, legyél az ő tulajdona. Halleluja, és bárhogy is jöttél ezen a reggelen, Isten veled van. Isten itt van ezen a helyen.
És Isten szelleme munkálkodik, és Isten szelleme által áttörnek falak és gátak ezen a reggelen. Az Úr Jézus nevében kimondom, Uram, azt, ami a Te akaratod, Uram, hogy a Te szellemed áradjon, a Te szellemed mozduljon, Uram, ezen a reggelen kimondom, Uram, azt, ami a Te akaratod, Uram, hogy a Te néped, a Te eklésiád, Uram, lássa a Te orcádat, Uram, kapjon kijelentést rólad, Uram, kapjon látást, Uram, arról, hogy kicsoda az ő Istene, hogy feltüzesedjen, Uram, a Te népednek a szíve, Uram, hogy a mi szívünk megteljen, Uram, a Te szereteteddel, Uram, a mi szívünk megteljen, Uram, ezen a reggelen, Uram, a Te jóságoddal, a Te irgalmaddal, a Te szentségeddel, Uram, hogy a szívünk megteljen, Uram, a Te jelenléteddel, Uram, és ahogy megtelünk, ahogy, Uram, hálával és dicsérettel jövünk eléd, Uram, úgy megteljen a mi szívünk, Uram, és tudjuk, Uram, sugározni, Uram, a Te szeretetedet, Uram, ebbe a haldokló virágba, Uram, hogy tudjuk sugározni, Uram, és valósággá tenni, Uram, a Te nevedet, Uram, a világiak számára is, Istenem. Köszönöm, hogy elhívtál, hogy megismerjünk Téged, Uram. Köszönöm, hogy elhívtál, hogy felismerjünk Téged, de köszönöm, hogy elhívtál, hogy megismertessünk Téged. És hogy köszönöm, ezen a reggel itt van a Te szellemed, és segít nekünk ebben. Halleluja! Halleluja! Jöjj, kedves Szent Szellem, Uram, és cselekedj, munkálkodj, Uram. Jöjj, kedves Szent Szellem, és mozdulj meg, Uram, a dicsőítésben. Jöjj, Szent Szellem, mozdulj meg, Uram, az imádatban. Jöjj, Uram, Szent Szellem, mozdulj meg az igében, és mindabban, amit ezen a mai napon, Uram, itt, Uram, történni fog, Uram, hogy megdicsőjön Te neved Jézus nevében. Amen. Gyertek, imádjuk és dicsérjük őt most. Amen. Drága Úr Jézus, áldunk és magasztalunk, Uram, mert méltó vagy rá, és egyedül Te vagy, Uram, méltó rá, hogy áldjunk és magasztaljunk, hogy dicsérjünk, hogy felemeljük a Te nevedet. Köszönöm, Uram, a Te jóságodat, amely mindig, Uram, megingathatatlan és megingatlan, Uram. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy változatlan. Köszönöm, jó Atyám, hogy változatlan a Te szereteted, a Te jóságod. Halleluja! Amen. Minden nép hozzád kiált, szellemben, igazságban imád. Dicsőség a királynak, Isten fiának. Minden nemzet meghajol, minden nemzet meghajol. Hozzád jön, s eléd borul, nincsen rajtad kívül más, Te vagy a nagy király. Igen, Isten jó, megtartó, hűséges és erős, harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes. Isten jó, megtartó, hűséges és erős, harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes, az Úr tökéletes. Felmagasztaljuk neved, felmagasztaljuk neved. Itt ég bennünk szent üzen, Jézus, taníts népedet, hogy halljuk, lássuk mindnyájan. Isten jó, megtartó, hűséges és erős, harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes. Isten jó, megtartó, hűséges és erős, harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes, nagyszerű, mindenben tökéletes, nagyszerű, mindenben tökéletes, az Úr tökéletes. Halleluja! Szent vagy Istenünk, szent vagy Istenünk,
egész föld így énekel. Isten jó, megtartó, bűséges és erős harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes. Isten jó, megtartó, bűséges és erős harcos, nagyszerű, mindenben tökéletes. Nagyszerű, mindenben tökéletes. Nagyszerű, mindenben tökéletes. Az Úr tökéletes. Az Úr tökéletes. Az Úr tökéletes. Tökéletes fenséges. Halleluja. Tökéletes Isten és tökéletes ember, méltó vagy, Uram, hogy benned bízunk. Bízz az Úrban, Istenedben, aki megerősít. Bízz az Úrban, Istenedben, egyedül benne bíz, csak is egyedül benne bíz. Elfáradnak az évjak, és meglankadnak, megtántorodnak a legkülönbek is. Elfáradnak a vének, róluk is szól ez az ének, megtántorodnak a legkülönbek is. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szájra kelnek, mint a saskeselyűk, futnak és nem lankadnak, járnak és nem fáradnak el. Bízz az Úrban. Bízz az Úrban, Istenedben, aki megerősít. Bízz az Úrban, Istenedben, egyedül benne bíz, csak is egyedül benne bíz. Elfáradnak az évjak, és meglankadnak, megtántorodnak a legkülönbek is. Elfáradnak a vének, róluk is szól ez az ének, megtántorodnak a legkülönbek is. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szájra kelnek, mint a saskeselyűk, futnak és nem lankadnak, járnak és nem fáradnak el. Bízz az Úrban, bízz az Úrban, bízz az Úrban. De akik az Úrban bíznak, erejük megújul, szájra kelnek, mint a saskeselyűk, futnak és nem lankadnak, járnak és nem fáradnak el. Bízz az Úrban. Futnak és nem lankadnak, járnak és nem fáradnak el. Méltó vagy, Uram, hogy bízzunk benned. Halleluja! Átölel jelenléted, ébren is csak rólad álmodok.
várok rád, és azt remélem, szelíd hangod újra meghallom. Hűség, igazság, szentség árad rám. Itt állok, megváltva te szent trónodnál. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Átölel jelenléted, ébren is csak rólad álmodom. Várok rád, és azt remélem, szelíd hangod újra meghallom. Hűség, igazság, szentség árad rám. Itt állok, megváltva te szent trónodnál. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Az a biztonság, ami nálad vár, minden álmomnál többet ér. Az a békesség, amit ígértél, minden kincsemnél többet ér. Örök élet vár a te házadnál, és ez mindennél többet ér. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Rólad szóljon minden új ének, felemelt kezekkel dicsérlek. Nálad tisztább nem volt és nem lesz, Jézus. Jézus. Jézus.
Ilyen probléma, amikor nincs kapcsolatunk az Úrral, de hogyha az internettel nincs, az is baj. Az is baj. Kotta nélkül maradtam, és jó, hogy van itt kinyitható kottám, hamar előveszem. Halleluja! Nem. Jó lecke. Halleluja. Van egy ígéretem attól, aki sohasem hazudik, aki mindig igazat mond, aki sohasem változik. Ővé az uralom a földön és a mennyben, ha minden összedől, ő akkor is velem lesz. Van egy ígéretem attól, aki sohasem hazudik, aki mindig igazat mond, aki sohasem változik. Ővé az uralom a földön és a mennyben, ha minden összedől, ő akkor is velem lesz. Igen, imádom őt, az igazat, a szentet, dicsérem őt, aki szavával teremtett, aki volt, aki van, aki örökké való, aki ő, aki jó, aki egyedül méltó. Ő választott engem, és én szóltam, itt vagyok. Elkérte a szívem, igen, mindent odaadok. Övé az uralom a földön és a mennyben, ha minden összedől, ő akkor is velem lesz. Igen, imádom őt, az igazat, a szentet, dicsérem őt, aki szavával teremtett, aki volt, aki van, aki örökké való, aki ő, aki jó, aki egyedül méltó. Szeretetet vetett és győzelmet aratott, minden hatalom ő neki adatott. Szeretetet vetett és győzelmet aratott, minden hatalom ő neki adatott. Szeretetet vetett és győzelmet aratott, minden hatalom ő neki adatott. Szeretetet vetett és győzelmet aratott, minden hatalom ő neki adatott. Igen, imádom őt, az igazat, a szentet, dicsérem őt, aki szavával teremtett, aki volt, aki van, aki örökké való, aki ő, aki jó, aki egyedül méltó. Aki egyedül méltó, aki egyedül méltó, egyedül méltó. Én úgy érzem, hogy
hogy van most itt egy nyitott kapu, és ahogy tegnap ültem az autóba, és ott voltam Isten jelenlétében, éreztem azt így, ahogy imádkoztam a mai alkalommal, hogy ma itt lesz egy nyitott kapunk. És szeretném, hogyha akár megkeresitek, akár nem, a Lukás 15-ből nagyon jól ismerjük a tékozló fiúnak a történetét. És én hiszem, hogy ez az első része az üzenetnek, a második pedig majd az idősebb fiúról fog szólni. Az első üzenete az, hogy én hiszem azt, hogy ma van egy kapu, amin keresztül imádkozhatunk azokért a családtagjainkért, azokért a szeretteinkért, ahol bejöhetnek azok a tékozló fiak és azok a tékozló lányok. És atyám, mi ezért imádkozunk, és gyertek, emeljük fel a mi kezünket. Imádkozunk, hogy minden olyan szerettünk, minden olyan, aki ott van közel hozzánk, atyám, jöjjön be ezen a kapun a Jézus nevében. És atyám, ismerje meg az atyának a szívét. Atyám, imádkozunk, hogy jöjjenek haza. Jöjjenek haza, atyám, bármilyen megtöretettségből, bármilyen távolról jönnének. Atyám, imádkozunk, hogy tudjanak belépni ezen a kapun, atyám, hittel. Még akkor is, hogyha azt hiszik, hogy csak szolgák lesznek, atyám. De az ő fiúságuk nem változott meg. És atyám, erősítsd meg az ő identitásukat a Jézus nevében. Amen. És a történet folytatódik, hogyha menne az internet. A 25. verstől fel szeretném olvasni, mert nagyon keveset beszélünk az idősebb fiúról, és azt mondja az ige, hogy az idősebb fiú pedig a mezőn volt. Ő sem volt otthon. Ugyanúgy nem volt otthon. És amikor hazajövet, közeledett a házhoz, hallotta a zenét és a táncot, előhívott egy szolgát, és megtudakolta tőle, hogy mi történt. A szolga így felelt, a testvéred jött meg, és apád levágatta a hízott borjút, mivel egészségben visszakapta őt. Ekkor az megharagudott, és nem akart bemenni. De az apja kijött és kérlelte őt, ő azonban ezt mondta az apjának, látod, hány esztendeje szolgálok neked. Soha nem szegtem meg parancsodat, de te sohasem adtál nekem még egy keskegidát sem, hogy mulathassak barátaimmal. Amikor pedig megjött ez a te fiad, aki parázna nőkkel, tékozolt el vagyonát, levágattad neki a hízott borjút. Ő azonban ezt mondta neki, fiam, te mindig velem vagy, és mindenem a tiéd. Vigadnod és örülnöd kellene, hogy ez a te testvéred meghalt és feltámadott, elveszett és megtaláltatott. És lehet, hogy sokszor úgy vagyunk itt. Lehet, hogy sokszor úgy érzed, hogy otthon vagy, de mégsem. Lehet, hogy sokszor úgy érzed, hogy távol vagy az atyától. Jézus egy dolgot kérdezett a tanítványoktól, hogy ti kinek mondotok engem. És volt 4 fontos dolog, amit Péter válaszolt. Az első, vagy 4 tulajdonság, 4 rész, amiről beszél Péter. Az egyik azt mondja, hogy te vagy az élő Istennek a fia. Volt egy isteni kijelentése, és ez a legfontosabb dolog, hogy legyen egy kijelentésed, hogy ki ő neked számodra személyesen. A második dolog, hogy ezt kimondta. A második dolog, hogy ezt elmondta másoknak is. És mennyire jó az, amikor nem csak kijelentésünk van, hanem kihirdetjük, és megvalljuk mások előtt. És atyám, én imádkozom azért, hogy sokszor olyan árvának érezzük magunkat, atyám. Akár van mellettünk olyan személy, akinek egyszerűen küzd ezzel az árvasággal, ő otthon van, de mégsem. Hogy ott van az atya közelébe, de nem érzi azt. Atyám, imádkozom azért, hogy változzonnak meg, atyám, azok a nézőpontok, hogy ahogy tekintünk rád, atyám. És atyám, imádkozok most mindenkiért, egy isteni kijelentésért, imádkozok, atyám, egy isteni meglátogatásokért, imádkozok, atyám, álmokért, imádkozok, atyám, kijelentésekért a Jézus nevében. Jöjj, Szent Szellem, és te mutasd be Jézus nekik, mindenkinek, atyám, a Jézus nevében. És atyám, köszönöm, hogy mindig otthon lehetünk. És atyám, imádkozom, hogy ha még nem vagyunk ott, és küzdünk ezzel az árvasággal, atyám, lépjünk be ezen a kapun. És köszönöm, hogy ezt a kaput te ma megnyitottad, hogy lépjünk be ezen a kapun. A Jézus nevében. Amen. És ennek a gondolatnak a mentén én most a názáreti Jézus nevében kimondom, és előhívom a szellemben a látomásokat, az álmokat, kérlek csukd be a szemedet, és hogyha szomjas és ilyesve az Isten jelentél, akkor jelezd ezt most Istennek, emeld fel a kezedet. Most ne rám nézzél, egy pici hangerőt kérek erre a mikrofonra, kérek egy kis hangerőt, kérlek szépen. Halleluja, halleluja.
Halleluja. Most kijelentem a szellemvilágban a Jézus nevében, megnyílnak a kapuk. Megnyílnak a kapuk a Jézus nevében, és szólom ezeket az álmokat, ezeket a kijelentéseket, ezeket a látomásokat, ezeket a hazatéréseket. Szólom most a Jézus nevében a szellemvilágban, hogy azok a dolgok, amik Uram megakadályozták az isteni kijelentést, halleluja. Hívom ezeket most a szellemvilágban előre. Hogy az Isten akaratát szólítom most le a mennyből, az Isten akarata az, hogy legyen kijelentése az ő népének. A Jézus nevében, és mindaz, aki most fogadja, halleluja, Uram, köszönöm, hogy rászáll, Uram, és köszönöm ezekben az időkben, Uram, megtörnek, Uram, szellemi dolgok, megtörnek szellemi ellenállások, Uram, a Jézus nevében, az életeink felett, a gondolataink felett, Uram, az Istennel való járásunk felett, olyan dolgok, Uram, amik be voltak ragadva, amik be voltak, Uram, dugulva, a Jézus nevében most kimondom, a szellem által, kimondom a Jézus nevében, hogy áttörnek dolgok, Uram, és kihívom ezt a kijelentésnek, és a bölcsességnek a szellemét, mert ez az Isten akarata, hogy megismerjétek őt, ezért a Jézus nevében most kimondom, hogy ez a jelenlét, ez az áldás, Uram, ez a kijelentés, Uram, jön, Uram, az Isten népéhez, jön, Uram, és mi pedig, Uram, mint edények, Uram, fogadjuk ezeket az Úr Jézus nevében. Amen. Amen. Nem láthattuk őt, tűzoszlop takarta arcát. Millióan vágytak rá, hogy megérinthessék, de túl nagy volt a távolság. De Isten emberré vált, hagyta, hogy meglássuk arcát. Ő, aki örök trónon ül, kilépett a függöny mögül. Mindenben ránk hasonlított, de nem volt benne bűn. Bemutatta Isten országát. Övéi kigúnyolták, nem ismerték fel őt. Megalázták ártatlan arcát, de Isten emberré vált. Hagyta, hogy meglássuk arcát. Ő, aki örök trónon ül, kilépett a függöny mögül. Isten emberré vált, de Isten emberré vált. Jézus hagyta, hogy meglássuk arcát. Ő, aki örök trónon ül, kilépett a függöny mögül. Szent Szellem, jöjj és formálj át, hogy vívhassam a hit arcát. Jöjj és taníts, hogy mit jelent, hogy láthatom az ő arcát. Szent Szellem, jöjj és formálj át, hogy vívhassam a hit arcát. Jöjj és taníts, hogy mit jelent, hogy láthatom az ő arcát. Szent Szellem, jöjj és formálj át, hogy vívhassam a hit arcát. Jöjj és
is taníts, hogy mit jelent, hogy láthatom az ő arcát. Szent Szellem, jöjj és formálj át, hogy vívhassam a hit harcát. Jöjj és taníts, hogy mit jelent, hogy láthatom az ő arcát. Halleluja, köszönöm neked, Uram. Köszönöm, hogy a mennyből jön a kijelentés, Uram, ezekben az időszakokban, Uram. Köszönöm, hogy a mennyből jön a kijelentés, Uram. És köszönöm, Uram, hogy erre képzel, és erre tanítasz minket, hogy, Uram, elvonuljunk a belső szobáinkba, és ezeket átvegyük tőled. Uram, szólítom ezeket a kijelentéseket, de ugyanakkor szólítom a kegyelmet, Uram, hogy bevigyem, és belépünk a belső szobákba, Uram, félreálljanak, Uram, gátak és falak, és jöjjön ez az isteni kijelentés, Uram, zavartalanul az Isten népe szívére, az Isten, a te gyermekeidnek a szívére a Jézus nevében. Jöjjön, Uram, ez a szó, ez a mennyei áradás, Uram, azért, hogy a te néped felálljon, Uram, és a te néped kihirdesse a te nevedet, Uram, Jézus Krisztus nevében. Ámen. Halleluja. Kérlek, foglaltok helyet. Én arra kérlek, hogy maradj ott, jó? Lesz igéhirdetés is ma, de úgy érzem, hogy egy-két dolgot ki szeretnék elmondani nektek. Gyermekeket elbocsátjuk. Halleluja. 1-2. Kérek még egy kis hangerőt a mikrofonomra, jó? Már nem annyira erős most a hangom. Köszönöm, Szent Szellem. Ígérem, hogy nem fogom elhúzni, de szeretnék néhány dolgot kimondani. Nagyon jó itthon lenni, mindenütt jó, de legjobb otthon. Ugyanakkor jó elmenni néha, és egy kicsit távolabbról szemlélni dolgokat, és egy kicsit új látásmódokat venni. A héten megadatott az a megtiszteltetés, hatalmas megtiszteltetés, hogy meghívtak az európai profétai találkozóra. Nem tudom a summit szót, hogy lehet jobban lefordítani. És úgy mentem oda, amit nyitott voltam, és kérdeztem az Urat, Uram, hogy mi az én feladatom ott, és Isten megmutatta, és hiszem, hogy Isten tovább fogja ezt vinni. De a lényeges dolgok az, amit akarok mondani nektek, az, hogy Isten cselekszik Európában. És Isten hatalmas dolgokat cselekszik, akkor is, hogyha ezt a hírekben nem látjuk, akkor is, hogyha ez nem feltűnő. A hírekben nem fogtok olvasni nagy dolgokról, egyenlőre legalábbis, majd eljön az ideje ennek is. De szeretném azt mondani, hogy Isten szeme Európán nyugszik. Ezen a találkozón 15-16 országból voltak jelen kb. 60-70 proféta és profétai vezető, akiket Sharon Stone és az Arlen Westenhoff hívott össze. Ez egy ágazata annak a nemzetközi hálózatnak, amelyikben részt vesz ugye Cindy Jacobs és más nagy ismert szolgálók, James Goll és a többiek, akikkel gyakorlatilag ez a hálózat szoros kapcsolatban van, illetve Arlen Westenhoff, aki egy holland testvérnő, és Sharon Stone, akit ismerünk jól, aki Angliában lakik, ők azok, akik ezt a kezdeményezést elindították néhány évvel ezelőtt, volt egy kis szünet a Covid miatt, de az idén újraindult. És olyan személyeket hívtak meg, olyan embereket, akik képviselték a nemzetüket, és képviselték azt, amit Isten végez a nemzetükben, de ugyanakkor akik átvettek és adtak tovább kijelentést arra, hogy Isten mit akar Európában. Ez nem egy konferencia volt, hanem igazából egy olyan profétai találkozó, ahol nagyon nagy hangsúlya volt annak, hogy igazából ez olyan, mint egy profétai tanács. Most értettem meg a különbséget bizonyos terminusok között, és szó szerint úgy éreztem magamat ott, nagy megtiszteltetés volt ott lenni, de úgy éreztem magamat, mint amikor Isten a trónon ül, és az ő tanácsosait összehívja,
és Isten beszél az ő tanácsosain keresztül, beszél az ő tanácsosaihoz, a tanácsosai tanácskoznak, és elkezdték kihirdetni az Istennek a dolgait. Szó szerint ez történt. Szó szerint láttam a szellemben, ahogy Isten szól a mennyből, Isten dolgokat cselekszik, Isten akaratát kimondta, különböző országok, különböző ízesítése, de nagyon sok átfedés volt azok között, amik ezeknek az országoknak a képviselői mondtak, és akik ott voltak jelen ezekből az országokból. És szó szerint azt éreztem, és azt érzékeltem, hogy szellemben dolgok megoldódnak, és megkötöződnek. És csak egy konkrét példát akarok említeni, ez egy meredek dolog, ami Európának az a törekvése, hogy bevezesse a digitális pénznemet. A digitális pénznem bevezetése előfutára annak, amikor totálisan a pénzedet és minden anyagi dolgodat be tudják majd vonni egy központi ellenőrzés alá. És Isten azt mondta, hogy eznek még nincs itt az ideje, még eljön az ideje, mert az ige írja, és nem imádkozunk az Isten igé ellen, de ennek még nincs itt az ideje, és azt jelentette ki ott a profitákon keresztül, hogy most ezért imádkozzatok, és akadályozzatok meg. És nem tudom elmondani nektek azt a szellemi töltetet, amikor elkezdtek a nemzetek profétái imádkozni ezzel az ördögi terv ellen, amelyik sietetni akart bizonyos dolgokat, de az Isten még késlelteti, mert még nem jött el bizonyos dolgoknak az ideje. Ahogy elkezdtünk ott imádkozni, elkezdtük átvenni az Isten szavát, és elkezdtük kimondani, érezhetően történtek dolgok a szellemvilágban. Nem tudom nektek fizikailag ezt bizonyítani, de amikor szellemben történnek a dolgok, az valóságosabb, mint a fizikai. És tudjátok meg, hogy az Isten népe és az Istennek az egyháza egy ilyen testületi tanács, aki az Isten tanácsába, amikor belép, és hallja az Istennek a szavát, és megérti az Istennek az akaratát, és ezt kimondja az ő száján, kimondja azt, amit az Istennek az akarata, kiimádkozza, kimondja, és előhívja a szellemben ezeket a dolgokat. Isten így kormányoz a földön. Ti nem csak egy elegy-belegy nép vagytok. Ezt értettem meg, és kiáltok további kijelentésért. Nem vagyunk egy elegy-belegy nép, akik csak egyik gyülekezetben, másik gyülekezetben valahogy betévedtünk ide, valahogy megtértünk, valahogy túlévickéljük ezt az életet. Nem. Istennek a tanácsa vagytok ezen a földön. Azt mondta Jézus, hogy a só és fény. Az Isten sója és az Isten fénye vagyunk ezen a földön. Nem a saját ízünket és a fényünket hordozzuk, hanem az Istenét. És az másik kijelentés, amit akarok mondani, az volt, és ki akarok mondani így a szellemvilágban, mert tudom, hogy ennek ereje van. És alázattal is tényleg úgy mondom, hogy sok mindent kell még megértsünk, de az egyik dolog a másik dolog az volt, ami nagyon erőteljes volt, hogy határozottan elkezdték kijelenteni a proféták, hogy vége a gyülekezeti korszaknak, és kezdődik a királyság korszak. És ez nem azt jelenti, hogy a gyülekezet félretétetik, és nem tudom, milyen hókusz-pókuszok történnek. Nem. A gyülekezeti korszak azt jelentette, amikor a gyülekezetek önmagukért léteztek. Kicsit belterjes, kicsit csak magunk felé látunk, kicsit csak befele látunk, és ennek megvan a helye, félre ne értsetek. De amikor a királyságról beszélünk, akkor egy királyi kormányzásról beszélünk, akkor arról beszélünk, hogy az Isten népe olyan faktor, ami meghatároz szellemi dolgokat, akiken keresztül az Isten dolgokat kijelent és végrehajt és cselekszik. Az Isten királyságának a kora, az Isten erejének a megnyilvánulásának a kora. És természetesen ez a gyülekezetekben is megnyilvánult, és meg kell nyilvánulni, és továbbra is építjük a gyülekezetet. De nem úgy építjük a gyülekezetet, hogy belterjes módon csak saját magunknak, hogy csináljunk egy nevet magunknak, hogy építsünk itt 3 hajlékot, és jó lesz nekünk itten. Nem. Az a célunk, hogy amikor építjük ezt a hajlékot, akkor jelenjen meg a királyságnak az ereje, és jöjjön ki az Istennek az ereje rajtunk keresztül, ki az utcára, ki a terekre, be a családjainkba, hogy szűnjenek meg a betegségek, és térjenek meg az emberek. Amikor a királyságot hirdette Jézus, azt mondta, eljött a királyság, mert itt van az Isten ereje. A királysággal együtt jár az erő. És ti Isten királysága vagytok. Nem a kapacitásaitok alapján méri ezt az Isten, hanem kijelentette rólatok, hogy királyi papság, szent nemzet, megtartásra való nép.
És Isten, érzem, hogy ezekben az években, a következő években, és ezt most kimondom hitáltal az életeinkre, gyülekezetünkre, szemléletmódunkra, hogy Isten segít nekünk lépésről lépésre átváltani egy kicsit ilyen belterjesebb, csak magunk felé irányuló látásból a királyságlátásba, és lehet, hogy nem értjük, és én sem értek mindent ebből még, de azt tudom, hogy teljesen más dimenzió, egy teljesen más vonulata a dolgoknak, amikor Isten elkezd dolgokat cselekedni, és amikor királyságban gondolkozik, akkor királyi szövetségben, ez volt a harmadik pont, amit kaptunk ottan, királysági szövetségek, királysági kapcsolatok, amikor gyülekezetek elkezdenek összekapcsolódni azért, hogy az Isten uralmát és királyságát vigyék tovább. És ez látszik világszerte mindenfele. És azt képzeljétek el, csak egy kis zárójelet, hogy hadd jegyezzek meg itt. Mi magyarok sokszor elástuk magunkat. Mi magyarok azt mondtuk, hogy kevesek vagyunk, főleg mi itt erdélyi magyarok, ugye még halmozottan hátrányos helyzetből jöttünk. De amikor a magyar delegációt felkérték, a magyar delegáció 6 személyből állt, én is csatlakoztam hozzájuk, bár azt írta, hogy Románia, de nem nagyon tudtam elmagyarázni, hogy mit keresek én Románia magyarok között. Mondtam, hagyjuk, ne firtassuk. Szóval ott volt a magyar delegáció, és amikor a magyar delegáció elkezdte hozni azokat a dolgokat, amiket Isten mondott neki, és ezeket már 2 mondtam bele, és mondok még vagy egyet. Azt képzeljétek el, igen, az volt a dolog, igen, hogy azt képzeljétek el, hogy Isten, a magyar delegáció elkezdett beszélni arról, hogy mit jelent az egységnek, és az európai szintű egységes imádkozásnak és profétai mozdulásnak mit jelent ez, hogy mennyire fontos, és hogy Isten akar egy ilyen egységet felépíteni nemzetekben, hogy a nemzetekben lévő profétai csoportok, profétai személyek, profétai szolgálók, és ebben gyülekezetek is beletartoznak, azok a gyülekezetek, akik fogadják az Istennek ezt a fajta megnyilvánulását, ezt a fajta mozdulását, ezek egységre jussanak, és ahogy egységre jutnak, hatalmas dolgok történnek. Amikor ezt elmondta a magyar delegáció, Árlen megállította, amiközben beszélt a tesó, és azt mondta, hogy állj! Arra kérek minden országot, aki jelen van ezen a helyen, hogy menjetek oda a magyar delegációhoz, és kérjétek meg, hogy imádkozzanak értetek azért, mert ami a magyar nemzetben történik, az az egység, amit ugye látjuk a magyar profétai mozgalomnak a vezetőinek az életében, és a vezetőin keresztül egy egységes mozdulás, egy országot, igazából nemzetet átölelő mozdulás, hiszen mi lehet, hogy nem tartozunk fizikailag Magyarországhoz, de egy nemzet vagyunk, és ránk is, nálunk kezdték, testvéreim. Az Agapé gyülekezet volt az első, aki profétai alkalmat tartott, még Magyarországon se volt. Mi voltunk a kapu nyitói annak, ami Magyarországon most egy hatalmas dolgon, itt kezdődött. Ez nem véletlen. És ahogy elkezdte mondani ezt Árlen, hogy menjetek oda, imádkozzatok, akkor mondott még egy olyan dolgot ki, hogy a nemzetek között Magyarországon és Amerikán kívül nincs olyan, hogy profétai mozgalom. Vannak profétai csoportok, vannak profétai megnyilvánulások, de olyan, hogy mozdulás, egy olyan szintű egységben való mozdulás, mint Magyarországon és a magyar nemzetben nincs. És azt képzeljétek el, milyen érzés volt az, amikor hozzád jön Észtország, Finnország, Svédország, Faroe-szigetek, Dánia, Németország, Spanyolország, Ausztria, és még elfelejtettem 2-3 országot említeni, akik sorban álltak azért ott, hogy imádkozzunk értük. És ez nem rólunk szól, hogy mi magyarok milyen nagyszerűek vagyunk. Ez arról szól, hogy Isten cselekszik valamit a magyar nemzetben. És Isten cselekszik valamit a magyar nemzet által. Európa szinten. Európa szinten. És ez egy rendkívüli felelősség. És egy rendkívüli megtiszteltetés. És ki akarom mondani ezt ezen a napon, a Jézus Krisztus nevében, és kijelentem a szellemvilágban, hogy az az egység, ami elkezdődött a magyar nemzetben, az tovább fog épülni. Tovább fog épülni itt Váradon is, ebben a gyülekezetben, ezen a gyülekezeten keresztül, a Jézus nevében, ebben a városban. Szükségünk van arra, hogy ebben a városban a szellemi dolgok megmozduljanak, hogy egységre jussunk, hogy egység legyen, hogy a profétai szó és a profétai munka az a következő szintre jusson, akár itt ezen a helyen. És a Jézus nevében kimondom hitáltal,
és hogyha egyetértesz velem, kérlek, imádkozz most velem. Jézus nevében kimondom most hitáltal, hogy minden akadályozó erő, és minden olyan megkötözés, és olyan gyötrés, ami, Uram, erre a profétai munkára ellen megy, Uram, a gyülekezetünkben, a személyes életeinkben, vagy ebben a városban, Uram, az álljon félre most a Jézus nevében, az félreáll. Az félreáll, mert az Istennek az akarata az, hogy tovább menjen az Isten munkája. Uram, az most félreáll, és én kimondom a Jézus nevében, hogy félreállnak ezek a dolgok. Félreállnak azért, hogy az Istennek az akarata meglegyen ezen a területen is. Jézus Krisztus nevében. Jézus Krisztus nevében. És rendkívül élmény volt látni, ahogy országok és nemzetek egész Európából egy szívvel imádkoznak. És ez volt még egy pont, amit el akarok mondani, és szeretnék látásként hagyni nektek. Európai szintű imamozgalom. És azért mondom ezt nektek, hogy miért akarom ezt látásként hagyni nekünk, nem csak nekünk, hogy imádkozzunk ezért. Mert az imamozgalmak megfognak és meg kell erősödjenek. Az imádkozás nem egy mellékes dolog. Az imádkozás és a közbejárás nem egy mellékes dolog. És sajnos az életünkben nagyon sok minden történik, ami kiszorítja az imádságot, de ez nem egy mellékes dolog. És azt láttam, hogy Isten elkezdi felemelni a közbejárókat és az imádkozókat egész Európában, és a profétai közbejárókat. És hagyjuk, hogy ez a szellemi munka működjön bennünk is, és általunk, és ez a gyülekezet imádságra alapult, és imádság miatt lőtt létre. És ezt nem engedhetjük el. Nem engedhetjük el ezt az örökségünket. Nem hagyhatjuk, hogy az ördög kilopja az imádkozást, és mindenféle fajta imádkozást az életünkből és a közösségeinkből. És Isten felemeli Európa szinten, és ahogy ott voltunk, és jöttek hozzánk a nemzetek, néztünk egymásra, hogy Úristen, hozzánk magyarokhoz, érted? És ki kell lépjünk a kisebb rendőrségből. Nem a nagyképűségbe kell, az a ló másik oldala, ez a ló egyik oldala, nem, az ösvényen kell járjunk. Hogy nem vagyunk sem többek, sem kevesebbek. Sem többek, de kevesebbek sem. És ahogy összefonódtak az országok, elképesztő volt. Ott állt mellettem az észt hölgy, balra tőlem a dán, és ahogy összefogoztunk, éreztem a Szent Szellem, mint hogyha így leszállt, nem úgy, mint hogyha konkrétan leszállt a Szent Szellem, és ahogy imádkoztunk együtt, és ahogy profétáltunk egyiknek, másiknak, dolgok, amik kijöttek, egyszerűen éreztem, hogy egy összekötő valami jött oda, amit nem tudok szavakban elmondani. És ezt Európa szinten Isten cselekszi. És a hírekben ezt nem fogjátok látni. De ha beletekintünk a szellembe, Isten ezt cselekszi. Isten építi az egységet az ő népek között. Isten építi a profétai szón keresztül, és minden más úton, módon építi, de valami, ami igazán erőteljesen hozza, az az imádság, az a profétai imádság. Amikor elkezdtünk dolgokat kimondani Észtországra, amikor elkezdtünk a védelmét, amikor Isten mutatott dolgokat, egész országra, testvéreim. És ennek mi részesei lehetünk. Mert az idő közel. Rendkívüli megtiszteltetés volt ott lenni, és tényleg azt gondolom, hogy egy választó vonal bizonyos szempontokból. Természetesen sokat kell tanuljunk, természetesen attól még itt van az életünk. De nagyon hálás vagyok azért, hogy Isten belátást engedett abba, ahogy ő gondolkozik. És természetesen az életünk apró dolgaival is ugyanúgy foglalkozik, mint az egész kontinenssel. De nem szabad, hogy eltemessük magunkat annyira az élet apró dolgain, hogy aztán ne lássuk azt, hogy Istennek van egy sokkal nagyobb terve. Egy sokkal nagyobb terve. És kimondom hitáltal az életeitekre, profétai közbenjárók és imádkozók, ezt a szellem, kérlek csukd be most a szemedet, jó? És hogyha ég a szívedben, fogadd most ezt, én most kimondom hitáltal szellemben. Nem tudom, hogy látják, vagy nem látják mások, akik esetleg ezt hallják utólag. Előhívom a Jézus nevében ezeket a profétákat, a következő generációs profétákat, és profétai közbenjárókat és imádkozókat, Uram. És előhívom ezt az imádkozásnak a szellemét, Uram. Előhívom, Uram, a Jézus nevében. Azért, mert Te a Te népeddel, Uram, egybe akarsz szerkesztődni még egy újabb szinten, Uram.
És Uram, semmi nem tudsz jobban ezt egybe szerkeszteni, mint amikor, Uram, a Te kijelentésed jön, Uram, és összeköti a szíveket, Uram. Uram, előhívom, Istenem, ezeket az elhívásokat, ezeket a palástokat, ezeket az ajándékokat. Jézus nevében kimondom, hogy az, ami évek óta, Uram, ellene állt, Uram, az le lesz számolva, és le van számolva most, és le van vele számolva, és félreáll a Jézus nevében. És Uram, bemozdulnak dolgok, Uram. Ha kell, szétválasztódnak dolgok, Uram. És Uram, be fognak mozdulni, Uram, emberek és személyek, Uram, ezekbe az elhívásokba, Uram, fel fogják, Uram, vállalni, Uram, és kimondom hitáltal itt azok közül, akik itt ülnek, Uram, vagy akik hallgatják, vagy ahol, Uram, szellemvilágban, Uram, ahol Uram, ez eljut, Uram, Te tudod, Uram, ez a Te kezedben van, Uram, kimondom hitáltal, hogy jönnek ezek a palástok, jönnek ezek a kijelentések, jönnek ezek az elhívások, Uram, a következő generációs profétákat, Uram, előhívom a Jézus nevében erről a környékről, és erről a régióról, Uram, ebben a városban, Uram, kimondom hitáltal, hogy román és magyar gyülekezetekben egyaránt, Uram, felkelnek, Uram, Uram, felkelnek, Uram, ezek a következő generációs proféták, Uram, és azok is, Uram, akiket eddig, Uram, elborított, Uram, különböző dolgok, Uram, azok, Uram, megrázzák magukat, Uram, és felemelkednek, mert Te felemeled őket, Úr Jézus. És köszönöm, az egész régió szívébe szólunk, Uram, hogy álljon fel ez a régió, hogy, Uram, rázza meg magát ez a régió a szellemi sötétségből, Uram, a lefolytott dolgokból, Uram, a félreállítottságból, Uram, rázza le magáról, Uram, ezt, Uram, a Jézus nem, hogy mondja a Te igéd, Uram, hogy rázd le magadról a port és a nyakad bilincseit, Uram. Így szólítom most a szellemvilágban, hogy ezek a proféták, ezek a közbenjárók, ezek a szolgálók, Uram, a Jézus nevében, Uram, rázzák le magukról a port, és álljanak fel, Uram. És szálljanak le, Uram, látom szellemben, ahogy leszállnak palástok. Leszállnak palástok emberekre, és lehet, hogy olyan hókusz-pókusznak tűnik, de ez nagyon valóságos. Köszönöm, Szent Szellem. És szólom neked, hogy kimozdulsz a megrekedtségből. Isten szólni fog hozzád, és világos lesz. És kimozdulsz, és lezáratnak sötét korszakok. És megszégyenül az ellenség az ő hazugságaival a te életeden. Kimondom ezt rád most a hitáltal Jézus nevében. Európának szüksége van az Isten népére. Szüksége van Európának a te szavadra. Szüksége van az országodnak a te szavadra. Szüksége van a városodnak és a gyülekezetednek azt, amit Isten beléd helyezett. Hogy kimond, kiimádkozz, lehozd a mennyből az Istennek az akaratát. Ne hallgass. Ne hallgass. Hívd le a mennyből, és mondd ki, ami az Isten igéje. Jézus nevében. Amen. Amen. Én átéltem valamilyen formában amit mondtál, és jó megtapasztalni azt, hogy Isten szelleme valóban megérint bennünket, és pont az este imádkoztam úgy, hogy szeretném újra megtapasztalni, vagy nem tudom, hogy egyáltalán újra, vagy először azokat a fajta érintéseket, amiről azt mondja, hogy Pál apostolt átjárta, vagy betöltötte, vagy megszállta a Szent Szellem, és akkor csak úgy csípőből kiűzött egy démont,
egy olyan leánykából, amiből aztán utána tudjátok, hogy ilyen komoly baj lett, mert valakiknek a jövedelem forrását tette tönkre, mert nem tudott szegény tovább jövendőt mondani, vagy ehhez hasonlók, és tapasztaltam már ilyet, de ezek az idők újra el fognak jönni, és vágyatok erre. És amit ma el fogok mondani, én nagyon remélem, hogy segít ebben, és segíteni fog, és hát, hogy ne idegen tollakkal ékeskedjek, el kell mondjam, hogy Curry Blake-nek, a Jégi Jelen vezetőjének a múlt vasárnapi prédikációjából inspirálódtam, de nagyon nyilván az én gondolataim is benne vannak, és engem is nagyon megérintett, amiket ő mondott. Van egy csomó időnk. Rendben. Tehát talán emlékeztek, hogy legutóbb arról beszéltem, hogy mit is jelent az, hogy készen lenni. Mert sokat beszélünk arról, hogy felkészülni, készüljünk fel, és legyünk készen. És újra úgy lehetne megfogalmazni, hogy készen lenni azt jelenti, hogy halljuk, megértjük, és meg is tesszük mindazt, amit Isten igéje mond. Ha még emlékeztek, múltkor a szántóföld vagy a magvető példázata alapján azt is mondtuk, hogy ugye többféle fogadtatása van Isten igéjének. A magvető az veti az igét, Jézus maga vetette az igét, Isten igéje mondja úgy, hogy el van vetve, és hirdetjük, és hallható, és különböző módon reagálnak rá az emberek. Van, aki meghallja, de meg se érti, fel se fogja, nem tudja mi az. Azt mondja erre Jézus, hogy annak az életében rögtön jön az ellenség, sátán, elragadja azt, semmiféle látszatja nincs annak, hogy ő egyáltalán hallotta Isten igéjét. A következő, ugye, aki a köves talajokra esik, az meg olyan, hogy hallja, örömmel fogadja, de nem gyökerezik meg mélyen benne Istennek az igéje, és ezért, amikor felkél a nap, ugye forróvá válik a talaj, ahogy mondani szokták, valamiféle üldözés, vagy konfliktus, vagy megbotránkozás éri az életét, akkor rögtön megtagadja Istennek az igéjét, és nem terem semmiféle gyümölcsöt. A harmadik fajta föld volt az, amikor ez beesik a földbe, gyökeret is ver, de körül van véve gyomokkal, az életnek a gondjaival, a meggazdagodásnak a kísértésével, és ehhez hasonló dolgokkal, és mivel ezek igen gyorsan növekednek, ezért nem tud igazán felnövekedni Istennek az igéje benne. És hát sajnos ebben élünk nap mint nap. Nem? Milyen pánik van, mikor megszűnik az internet. Hát már nem tudunk mit csinálni internet nélkül. Sajnos meg kell valljam, én is reggel felkelek, első dolgom bekapcsolom az internetet a telefonon, nézzük, mi történt. És mennyire hiányzik az, amikor már nem látjuk másoknak, mit posztolt a tegnap, hol volt, mit evett, merre utazott, mibe öltözött, stb. Pedig hát igazán lényeges kérdések ezek, ugye? És akkor eltelik az időnk, azt az 5-10 percet, vagy 15-öt, amit ezzel töltünk, inkább tölthettük volna imádkozással, vagy Isten igéjének az olvasásával. Most nem állítom, hogy nem olvasok igét, nyugodjatok meg. De lehetne többet is, ugye, mindig van több. És na hát ez a fajta talaj vesz körül bennünket is, és nagyon vigyáznunk kell arra, hogy az, amit hallunk és megértünk, azt ne nyomják el a gyomok. És ugye a negyedik talaj ez volt az, aki örömmel, tiszta szívvel fogadja az igét, tehát hallja, megérti, és megteszi, amit az ige mond. Tehát ez egy jelentős lépés. Sokszor beszéltünk már arról, hogy Jézus is ugye azt mondta, hogy teljesen értelmetlen dolog, vagy bolondság, bolond az az ember, aki csak hallgatja az igét, de nem tartja meg. Olyan, mint aki a homokra építi a házát, jön a vihar, és összedől az egész. Tehát hallani, megérteni, és meg is kell tenni. És Isten igéjében, az írott igében, a Bibliában le van írva Istennek az akarata. Sokszor mondják azt, hogy hát Isten akarata az olyan misztikus dolog, soha nem lehet tudni.
Hát én nem így ismerem az atyámat. Isten a lehető legkiismerhetőbb személy. Nagyon világosan, szinte mondhatni, hogy szájbarágósan elmondta, hogy mi az akarata, csak van egy ellenségünk, Sátán, aki meg ezt próbálja mindig megcáfolni, próbál összezavarni benne. Nem? Hát ez volt az első színrelépése, amikor csak először hallottunk az ellenségről, már ez volt az első dolog. Megpróbál egy kis kételyt elültetni, hogy valóban azt mondta Isten, meg így mondta, meg hogy is van az pontosan, nem inkább úgy van, meg nem is úgy van. És ez folyamatosan zajlik, ebben élünk, ebben vagyunk. De maga az atya teljesen tisztában van az akaratával, és teljesen ki is mondta. Amit meg kell tennünk, abban benne van minden, amit Jézus mondott, míg itt volt a földön. Erről szólnak ugye az evangéliumok. 4 különböző hiteles tanú által leírva. És mondtam már, de ma is újra el kell mondjam, hogy azok a pici előforduló úgynevezett különbségek, amik evangéliumok leírásaiban vannak, még, hogy is hívják őket, kriminalisztikai szakértők által is azt jelentik, hogy nem, hogy ellent mondanak egymásnak, hanem kiegészítik egymást, és még inkább hihetővé teszik a történetet, mert amikor valamiről 2-3 ember tökéletesen egyformán emlékszik, és tökéletesen egyformán tesz tanúságot, azt betanulták. Az egy hazugság. Erről lehet felismerni legjobban a hamis tanúzást. Mikor 2-3 ember jön és tanúzik, és tökéletesen, pontosan ugyanúgy emlékszik mindenre. Na, olyan nincs. Különbözőek vagyunk. Nem ugyanúgy élünk meg dolgokat, nem ugyanúgy emlékszünk rá. És az, hogy egyik apostol még ott egy részletet leírt, amit a másik nem, az nem azt jelenti, hogy ellentmondás van az igében, hanem az, hogy különbözőféle módon nézték, látták, élték meg, és így adták vissza, és emiatt még gazdagabb a történet. Ma is úgy fogunk olvasni igét, hogy több evangéliumból ugyanazt, úgymond, és majd látjuk azt, hogy vannak pici részleteltérések, de ezek csak megerősítik annak a történetnek a hitelességét. Szóval ez az evangéliumok, amit Jézus mondott, amíg a földön járt. És aztán ott vannak a levelek, amit ugyancsak Jézus jelentett ki később a Szent Szellem által az apostolokon keresztül, és abban, hogy mit kell megtegyél, mi az, amit rád bízott Isten, tehát mi az, amit hallottál, megértettél, és meg is kell tegyed, azokat te személyes kijelentéseid, amit lehet, hogy ma reggel kaptál. Lehet, hogy most fogsz kapni, hiszen hittel elfogadtuk azt, hogy megnyílnak a kapuk, és megnyílik a kijelentés. És jön a bölcsesség és a kijelentés szelleme mindannyiunkban. Tehát várjátok azt, hogy igenis több kijelentést fogtok kapni ezekben az időkben. És azokat ugyancsak úgy kell fogadni, mint Isten beszédét, és meg kell tenni. Most rögtön jelez az agyam, hogy azért vigyázzunk. Tehát mindig mindenféle kijelentést, amit kapsz, azonnal vesd össze Isten igéjével és Istennek a jellemével, karakterével, és ha abban egy pici kis eltérés is látszik, akkor felejtsd el azt a nagy kijelentést, amit kaptál, maradj meg az ige mellett. Remélem értitek. Tehát vannak olyanok, akik kicsit extrém kijelentéseket kapnak, amik merőben ellent mondanak Isten igéjének. Nem akarok senkit bántani, mondjuk, de csak mondok egy példát. Isten igéje azt mondja, hogy mondjuk ne kösd össze az életed hitetlennel, szándékosan elméd, vagy hogy mondják, józan elméd tudatában, és te kapsz egy olyan kijelentést, hogy mégis össze kell kössem az életem azzal a fiúval vagy lánnyal. Hát, én ebben nem hiszek őszintén. Sajnálom. Mivel igen világos kijelentés van róla az igében, nem hiszem, hogy Szent Szellem valaha is ellentmondana saját magának. Tehát erről beszélek. Jó. Tehát ez a napi aktuális útmutatásaid viszont lehetnek, azt, hogy mikor, hogyan, kihez szóljál, mit tegyél meg, és erre hallgatni kell. Tehát tiszta és jó szívvel tedd meg mindazt, amit az Atya rád bízott. Elnézést. Na és ugye én most itt nagyon kulturált, európai, finom módon fogalmazok. Az Atyád rád bízott, hát tedd már meg, légy szíves. De tudjátok, igazából katonák vagyunk, akiknek parancsot adtak.
Szóval nem nagyon van mit kommentálni. Aki volt katona, azt tudja, hogy comanda nu se discuta, se executa. Hogy nem igazán... Próbáltad? Nem ment, ugye? Na, nem nagyon tűrik az ilyesmit. Mi mégis Isten országában, ahol katonák vagyunk, azt gondoljuk, hogy hát kommentálhatjuk a parancsokat, értelmezhetjük, vagy esetleg elfeledhetjük, vagy hanyagolhatjuk, vagy másra bízhatjuk, vagy hát csinálja már meg más. De pedig valójában katonák vagyunk, és minden, amit Isten mondott, az egyszerűen értelmezhető parancsként, nem ajánlatként, javaslatként, hanem egyszerűen parancsként. És hát a másik dolog, ha mondjuk ez kicsit keménynek tűnik, akkor meg gondoljatok arra, hogy valójában a szeretetedet fejezed ki, ha megtartod Isten parancsait. Mert ugye 1 János 5.3 az az Isten szeretete, hogy megtartjuk az ő parancsolatait, és itt van egy kedvenc részem az igében, és az ő parancsolatai pedig nem nehezek. Szóval ha valaha is azt gondoltad, hogy Isten parancsolatait megtartani hű, mekkora nehéz és kínlódás, megnyugtatlak, hogy nem. Ha te szereted Istent, akkor nagyon könnyű megtartani az ő parancsolatait. Ha nem nagyon könnyű megtartani a parancsolatait, ugye magyar nyelv, fordítsuk meg vissza, akkor nem nagyon szereted Istent. Ugyanígy családon belül is, ugye, azt szokták mondani, hogy az asszonynak engedelmeskedni kell, megtartani a férj parancsolatait, de mennyire könnyű neki, ha szeretve van, és ha ő is szeret. Akkor nem úgy fogja fel, hogy most akkor engedelmeskednem kell a parancsolatnak, hanem a szeretet mozdítja és teszi meg azt, amit meg kell tegyen. Szóval abban szeretnék ma segíteni, és olyan igéket megmutatni többek között, hogy semmi ne tudjon eltéríteni minket attól, senki és semmi, hogy megtegyük Istennek az akaratát, hogy megtegyük az igét, hogy vegyük azt a bátorságot és erőt, hogy ezt megtegyük. Szóval hallottam egyszer egy bibliaiskoláról, jó dolgok a bibliaiskolák, de ez egy különleges bibliaiskola volt, mert ott úgy csináltak, hogy olvasták az igét, és amikor valami olyat találtok, amit meg kell tenni, hogy menj például, vagy mondd, vagy csináld, akkor ott megálltak, és megtették. Gyakorlatba vitték azt, amit olvastak. Tehát nem egy elméleti bibliaiskola, figyelj, Jézus azt mondta, hogy ezt meg azt csináld, most már tudjad. Nem. Ha azt olvastam, hogy Jézus azt mondta, akkor most ezt csináljuk meg. Megállunk, berekeztjük az órát, és elmegyünk megcsinálni. Sokkal intenzívebben megtanulsz valamit, amit gyakorlatba viszel, amit csinálsz. Nem? Elméletben én nagyon jól énekelek. Nem tudtátok? Nem vettétek még észre, ugye? Pedig de. Biztosítalak benneteket róla. Csak hát nem gyakorlom. És ezért nem tudjátok. De valójában tényleg, ha gyakorolod és teszed, akkor megtanulod azt a dolgot. És akkor az menni fog. Már csinálom amúgy a listát, ígértem a múltkor egy listát arról, hogy mik is azok, amiket konkrétan Jézus parancsolt nekünk, mikor a Földön járt, és be fogom tenni a csoportba valószínűleg, de ma is fogunk beszélni 2-ről például. És az első, ami a legfontosabb, amit soha nem kellene elfelejtsünk, az a bizonyos nagy küldetés. A Márk, hát a Máté végén is van ugye kicsit másképp, de a Márkban jön ki igazán jól, és akkor ezt olvasom is, Márk 16:15. És mondta nekik, elmenvén a széles világra, hirdessétek az evangéliumot minden teremtésnek. Aki hiszen és megkeresztelkedik, üdvözül. Aki pedig nem hiszen, elkárhozik. Azokat pedig, akik hisznek, ilyen jelek követik. Az én nevemben ördögöket űznek. Új nyelveken szólnak. Kígyókat vesznek föl, s ha valami halálost isznak, meg nem árt nekik. Betegekre vetik kezeiket, és meggyógyulnak.
Az Úr azért, minek utána szólott vala nekik, felvitették a mennybe, és ül-e az Istennek jobbjára. Azok pedig kimenvén prédikálának mindenütt, az Úr együtt munkálván velük, és megerősítvén az igét a jelek által, amelyek követik vala. Ámen. Szóval ezek is így vették a bibliaiskolát, hogy azt mondta Jézus, hogy menjünk ki és hirdessük az evangéliumot, na akkor mi megyünk és hirdetjük az evangéliumot. És mi volt a tapasztalat? Az, hogy az Úr együtt munkálkodott velük, és megerősítette az igét a jelek által, amelyek követik vala. Mert itt ugye vannak bizonyos jelek, amelyek követik azokat, akik hisznek. No, de az első mondat azt mondja, hogy elmenni és mindenkinek hirdetni. És nagyon érdekes dolog az, hogy csináltak felmérést arról, hogy mi az embereknek a 2 legnagyobb félelme. Lehet nem gondolnátok rá, de az utazás és a nyilvános beszéd. Az átlag ember, tehát közvéleménykutatások alapján a legtöbb ember az első 2 helyen ettől fél. Például az, hogy felülj egy repülőgépre. Az emberiség óriási százaléka nem. Vagy hogy el kelljen menjél, ott hagyd az otthonodnak a kényelmét, és te egy utazásban vegyél részt. Nem, inkább maradunk otthon. Hallottam olyanokról, akik a falujukból ki nem mentek egy életen keresztül is büszkék voltak rá. Na hát ilyen is van. Ez az egyik. A másik pedig, hogy nyilvánosan tudj beszélni emberek előtt. Ehhez képest nem egyszer a Bibliában ugye előfordul, hogy Isten azt mondja, hogy ő teremtette a szádat, ő teremtette a nyelvedet. Nem tud neked adni a szádba beszédet, amikor szükséged van rá? Dehogy nem. És azt is mondta ugye Jézus, hogy amikor majd oda kerülünk bizonyos helyzetekbe, akár még főemberek, királyok, elnökök, miniszterelnökök, nevezzük most polgármesterek elé, akkor ne is nagyon gondolkodj rajta, hogy mit mondjál, nem kell előre felkészülni, mert ott akkor abban a pillanatban a Szent Szellem fog szólni rajtad keresztül. Csak nyisd ki a szád és mondd el. Konkrét utasítás úgymond van rá? Van. És mégis félünk megtenni. Tehát le kell győzzük ezeket. Le kell győzzük az utazástól félelmet, le kell győzzük a komfortzónánkat, azt, hogy mi nem szeretünk menni, és le kell győzzük azt, hogy embereket megmerjünk szólítani, vagy nem merjünk megszólítani, és tudjunk beszélni. Természetesen nem kell mindenki misszionárius legyen, most nem azt hirdetem, hogy akkor holnap reggel csomagolj és utazz el Timbuktuba. Nem ez a lényeg, mehetsz csak a szomszédig, és már ott is elkezdheted mondani, amit kell. De ott a saját környezetedben igenis hirdetned kell az evangéliumot, és tanítvánnyá kell tegyél embereket. És az, hogy tanítvánnyá teszel embereket, ez azt jelenti, hogy mentorálod őket. Valóban tanítványozod őket. Tehát nem csak, hogy hallod, Jézus meghalt érted, hallottad? Jó, kösz. Nem. Hanem akkor beszéljük meg. Megértetted? Jól értetted? Hogy vagy? Odáig kell menni velük, hogy felnevelni őket hitben. Tanítani őket. Ezt mondta Jézus. Tegyétek tanítvánnyá őket. Más helyen ugye mondja azt, hogy tanítván őket mindarra, amiket én nektek parancsoltam. Tehát ez a Mátéban azt hiszem úgy van. Nem elég csak elmondani az örömhírt, hanem utána mindenre meg kell tanítani őket. És utána pedig jönnek a jelek, amelyek követik azokat, akik hisznek. Nyilván te vagy az első, aki hiszel, mert ha nem hinnél, akkor nem tennél ilyen dolgokat. Ezek a jelek, ezek olyan dolgok, amelyek Jézus halála és feltámadása által váltak elérhetővé a számunkra. Isten országának a megnyilvánulásai ezek. Ha emlékeztek, mikor Jézus kiküldte a tanítványait, akkor azt mondta, hogy menjetek, gyógyítsátok meg a betegeket, űzzétek ki a démonokat, tisztítsátok meg a leprásokat, támasszátok fel a halottakat, és utána mondjátok nekik, hogy na, eljött az Isten országa. Ez Isten országa. Isten királysága, ugye beszélünk királyság kifejezéssel, mert ugyanaz. Tehát
ahol megnyilvánulnak ezek a jelek, ott nyilvánul meg Isten királysága. Vagy ahol megnyilvánul Isten királysága, ott megnyilvánulnak ezek a jelek. Tehát ezek együtt járnak. Ha te Isten királyságát hirdeted, akkor mondjam úgy, valamivel bizonyítanod kell Isten királyságát. Bizonyítanod kell azt, hogy Isten királysága fölötte áll minden földi dolognak. És hát mondjam úgy, óriási, nem is tudom mi a jó szó rá, de maradjunk így a kellemesebb szavaknál. Tehát egy óriási tiszteletlenség részünkről Istennel szemben, és ugyanakkor bolondság, ha nem vesszük birtokba mindazt, amiért Jézus az életét adta. Most, ha földi példát akarnánk mondani, akkor maradjunk egyféle örökségnél, ugye, hiszen Istennek is az örökösei vagyunk, és Krisztusnak örökös társai, kaptunk dolgokat. Földi szinten, szokták az amerikai nagybácsit emlegetni, de maradjunk a földi szülődnél, rád hagy házat, vagyont, eszközöket, akkor a legokosabb és legnormálisabb és legtiszteletteljesebb részedről, ha azt te elfogadod, birtokba veszed és elkezded használni, elkezded élvezni gyakorlatilag azokat a javakat, amelyekért lehet, hogy a másik egy életen át dolgozott, vagy nagyon ügyesen vállalkozott. Nem úgy, mint ugye sok keresztény csinálja, sajnos, hogy igen, Krisztus halála által, és a kiontott vére által, és a sebei által meggyógyultunk, de Isten mégis engem betegséggel akar megtanítani valamire. Nem kicsit furcsán hangzik? Először kifizeti az árát, ilyen súlyos árát annak, hogy te egészségben élhess és gyógyultan, utána mégis úgy dönt, hogy legyél te beteg. És nagyon sokan az egyháznak óriási része hisz abban, hogy a betegségek Istentől származnak. Pedig nem. Nagyon határozottan szeretném ezt mondani. Szóval ma arról fogunk majd még beszélni, hogy hogyan tudod ezeket a dolgokat birtokba venni. De lássuk a jeleket. Nekem nagyon tetszik az, hogy az első az, hogy akik hisznek, ördögöket, azaz démonokat űznek. Szoktál ilyet csinálni? Na, kerüljük egymás tekintetét, ugye? Tudom. Ez az. Szóval szeretnélek bátorítani, és hát ugye, ha valamennyi kis tekintélye van ennek a pulpitusnak, ennek a szószéknek, akkor szeretnélek feljogosítani innen, persze, hogy van, csak nem jó szót használtam, köszönöm. Tehát ezen pulpitus tekintélyével élve felszabadítalak téged arra, hogy űzd a démonokat. Amen. Mert ez egy olyan jel, amiért Jézus meghalt, és ami benne van az örökségedben. Nem kell külön, mondjam úgy, diplomát szerezzél, nem kell felhatalmazást szerezzél, ez mindenkinek, aki hisz, az életének a velejárója kell legyen. Szólsz új nyelveken? Ez a második. Remélem, ha nem, tessék jelentkezni a megfelelő személyeknél, és töltekezz be Szent Szellemmel, hogy szólj új nyelveken. Ez szükséges. Utána ugye van szó a kígyókról, meg a méregről, ez az isteni védelmet jelenti. Nem azt jelenti, hogy most már menjél szabadkézzel kígyót vadászni, meg hogy mindent bevegyél a patikából, hanem ha mégis megmarna a kígyó, vagy mégis meg akarna valaki mérgezni tudtodon kívül, akkor számíthatsz arra, hogy Isten meg fog óvni, és nem fog ez rád hatni. Tehát itt nem az Isten kísértésről beszélünk. Voltak sajnos ilyenek is, akik ezt kipróbálták, aztán pórul jártak. Lehetett volna több eszük. És utána jön az, hogy betegekre veted a kezedet, és azok meggyógyulnak. Megint felteszem a kérdést, szoktad csinálni? A legelső az, akivel ezt gyakorolhatod, saját magad. Ugye, magad előtt csak nem szégyellettál magadat. Ha valahol valami fáj, amúgy is mindig oda kapunk a kezünkkel, nem? Beütöd a kislábad ujját, vagy a térdedet valamiben, rögtön teszed rá a kezed. Nem? Nem figyeltétek még meg? Vagy a fejedbe vered valamiben, ahhoz is rögtön oda kapsz. Hát ez azért van, mert akkor ott meg is állsz gyorsan, és utána imádkozol, hogy meggyógyuljál. Mert betegekre veted a kezed, és azok meggyógyulnak.
Nem, ahogy mondtam, többször mondtad ma, hogy nem véletlen. Hát nem véletlenül van ez. Azért a kezed az már tudja, hogy mit kéne csinálni, csak te néha megállítod. Szóval, vesd a kezed a betegekre, és higgy benne, hogy azok meggyógyulnak. Ha nem, ugye, nyilván a sátán ennek teljes mértékben ellene fog állni. Mindent megtesz, hogy Isten igéjét megcáfolja, hogy lebeszéljen téged a próbálkozásokról, hogy megszégyenülj néha imit-amott, és akkor hát inkább nem csinálom, mert ciki, mert most mit mondanak. Mindent meg fog tenni, hogy elbizonytalanítson, vagy még akár megfélemlítsen. Lásd az apostolok életét. Rögtön mondták nekik, hogy nem merészeljetek ebben a névben hirdetni, vagy tenni semmit. Vagy, ugye már említettem Pál apostolt, aki kimerte űzni abból a leánykából a szellemet, bezárták a börtönbe. Tehát ilyen dolgok vannak, de neked ezt tenned kell. Szóval egy érdekes címe van a mai prédikációnak, úgy címezhetném, hogy ne fogadd el a visszautasítást. Avagy légy az, akinek nem lehet nemet mondani. Elég jó motivációs cím, nem? Így úgy elmenni ilyen jó pszichiátriai, vagy dolgokon, pszichológiai, bocsánat. Tehát ne fogadd el a visszautasítást, ne fogadd el azt, hogy neked nemet mondanak. Mert, és itt a lényeges pont, amit remélem, hogy jól megértünk, és jól megjegyzünk, és szeretném, hogy visszhangozzon az életetekben minden nap. Isten részéről, Krisztusban, Isten minden ígérete igenné és ámenné lett. Istennek nincs olyan ígérete, ami igen vagy nem lenne. Mert meg van írva, és mondom, mindig térünk vissza az igéhez, meg van írva, hogy Krisztusban Istennek minden ígérete igenné és ámenné lett. Isten részéről elvégzett dolog. Gyakorlatilag az, hogy meg vagy gyógyulva, Isten kegyelme által 2000 éve tény. Inkább mondom igazságnak, mert a tények néha ellentmondanak az igazságnak, ezt is tárgyaltuk már egyszer-kétszer. Tehát az igazsága az, hogy Jézus sebeiben meg vagy gyógyulva. Ez Krisztus keresztje óta 2000 éve igazság és érvényes. Az, hogy jelen pillanatban a tények még nem idomultak az igazsághoz, rajtad múlik, hogy megtörténjen. És ebben szeretnék ma segíteni. Szóval, az első igét, egy igeverset, több fordításban és 2 különböző evangéliumból fogom olvasni, hogy jól megértsük, és hogy eléggé hangsúlyos legyen. Ez most egyféle módszertani tanítás is. Bemutatom a módszereimet, hogy én hogyan tanulmányozom Isten igéjét, és ajánlom figyelmetekbe. Nagyon jó megértést ad, ha ezt így tesszük. Tehát a Lukács 16:16-ot fogom olvasni, Lukácsból 4 fordításban, és aztán Mátéban 3 fordításban. Tehát majd Lukács 16:16 és a Máté 11:12-t fogom olvasni. Szóval, a törvény és a próféták Keresztelő Jánosig valának. Az időtől fogva az Istennek országa hirdettetik, és mindenki erőszakkal tör abba. Ez a Károlyi fordítás. Egy budai fordítás. A törvénynek és a prófétáknak ideje Keresztelő Jánosig tartott. Azóta az Isten országáról szóló evangélium hirdettetik, és az Isten országába mindenki erejét megfeszítve törekszik. Picit más, ugye? Vagy kicsit jobban kifejezi. Csia Lajos fordítás. A törvény és a próféták Jánosig voltak. Akkortól kezdve az Isten királyságának örömüzenetét hirdetik, és azon mindenki erőszakoskodik. Fura kifejezés, nem? Egy Ceglédi nevű ember fordítása. A törvény és a próféták Jánosig voltak. Azóta az Isten országa hirdettetik, és mindenki erejét megfeszítve tör be abba. És mondom románul, lehet, hogy jobban értitek. Legea și profeția au fost până la Ioan.
De atunci Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu se vestește și fiecare dă năvală să intre în ea. Megnéztem, nem voltam nagyon tisztában, hogy mi is ez a dönövála. Agresszív behatolásról beszél. Tehát mikor rátörsz agresszívan valakire például, akkor növölest vesztél el. Vagy ha valahova be akarsz jutni, vagy például az is egyfajta növála, amikor egy ajtón egy tömeg be akar törni. Tehát ezek a képek. Így nézzetek az Isten országára. Ezt mondja az ige. És akkor olvasom ugyanezt Máté 11-12-ből, két magyar és egy román fordításban. A keresztelő János idejétől fogva pedig mind mostanig erőszakoskodnak a mennyek országáért, és az erőszakoskodók ragadják el azt. Ez volt a Károly. Ceglédi. Keresztelő János napjaitól fogva mind mostanig a mennyek országa erővel tör utat, és az erősek ragadják azt el. És románul, din zilele lui Ioan Botezătorul până acum, împărăția cerurilor se ia cu năvală și cei ce dau năvală pun mâna pe ea. Szóval, módszertan következő lépés. Görög szavak. Ajánlom figyelmetekbe, sok olyan bibliatanulmányozó program van, ugye, mai világban, amivel ezt nagyon egyszerű, nem állítom, hogy tudok görögül, 2-3 szót tudok, hogy kalimera, meg kaliszpera, meg ilyesmi. Meg ugye a klasszikus pistis, meg ilyesmi, de hát a technológia azért áll a rendelkezésünkre, hogy megnézhessük ezeket. Na ugye, itt arról beszélünk, van egy olyan szó, és van ez a strong táblázat, ami alapján meg lehet keresni régi módi könyvben vagy füzetben, az a G971-es görög szó, ami úgy szól, hogy biadzó, és ez azt jelenti, hogy erőszakoskodik, erőszakot alkalmaz, kierőszakol, átvágja magát, vagy erősködik és kitart. Tehát amikor arról beszél, hogy erőszakol valamit, akkor itt erről van szó. Mátéban, elolvasom még egyszer, azt mondja, hogy keresztelő János idejétől fogva pedig mind mostanig erőszakoskodnak a mennyek országáért. Itt van ez a bizonyos biadzó. És utána azt mondja, hogy az erőszakoskodók ragadják el azt, vagy ragadják meg azt. És ez két másik szó. Igen, az erőszakosak, vagy erősek, ez a biasztész, ez most nyelvtanban sose voltam jó, ez az alanya a biadzónak. Ugye? Tehát ha a biadzó az erőszakoskodás, a biasztész meg az, aki csinálja az erőszakoskodást, tehát ő az alany. Ő az, aki erőszakos, és teszi ezt a dolgot. És van az elragadják, az pedig a hárpádzó a görögben. Te már tudod, mi az, ugye? Az már ismerős. A hárpádzót lehet többet hallottátok. Konkrétan azt jelenti, hogy fölkap, megragad, hatalmába ejt, vagy elragad, elrabol. És ez az a szó, amit az elragadtatással kapcsolatosan szoktak említeni. Amikor az Úr elvisz minket, az sem egy olyan dolog lesz, hogy tehát te azt nem tudod létrehozni. Mondtam, hogy sok mindent a kereszténységben lehet utánozni, lehet hamisan nyelveken szólni, lehet sok mindent csinálni, de az elragadtatást azt nem fogod tudni létrehozni magadtól. Azt nem fogod tudni színlelni. Tehát mikor az megtörtént, aki elment, aki maradt, az maradt, azt nem lehet színlelni, hogy hát én is elragadtattam, hát akkor miért vagy mégis itt? Szóval az nem olyan, hogy igen. Tudjátok a viccet, azt már inkább nem mondom. Aki megvallja, hogy nincs is ott, ugye? Szóval, tehát itt a hárpádzóról van szó, és a hárpádzó valójában azt jelenti, hogy valamit megragadsz, a hatalmadba ejtesz, elrabolsz akár. Ugye így fog bennünket az Úr elvinni és elrabolni. És miért olvastam ennyire sok fordításban és többször ugyanazt a dolgot el? Remélem, hogy leesett, hogy Isten országának a dolgai, mindezek, amikről eddig beszéltünk, hát igazából még az üdvösség sem, de a gyógyulás, a szabadulás, az, hogy
áldások megtörténjenek az életedben, ez nem működik automatikusan, passzív módon. Az, hogy bemenj Isten országába, ugye itt azt mondja, ezen igék alapján még azt is mondhatjuk, hogy az, hogy bejuss Isten királyságába, még azt is te kell erőszakos módon, mondhatni agresszívan megragad. Te kell legyél az, aki be akarj menni. Szóval deine Wille, ugye, ahogy a román mondja. Nem? Jézus is használta a szűk ajtónak a kifejezését. Tudjátok, mikor van egy kicsi szűk ajtó, és mennek arra sokan, akkor ott tolakodni kell, hogy be tudjál menni rajta. Így nézzél Isten országára is. Nem úgy, hogy hát én csak üldögélek, nem csinálok semmit, aztán majd csak eljön az újra, értem. Nem így működik. Mondhatnám, hogy sajnos, de igazából nem sajnos. Hanem igenis egy nagyon is tevőleges és akaratlagos döntés és életmód kell legyen a részedről, hogy bejuss és bemenj Isten országába. Azok a dolgok pedig, amelyeket említettünk, hogy Isten országát képviselik itt a Földön, hogy megtörténjenek, na azért aztán pedig abszolút erőszakosnak kell lenni. Miért? Azért, mert Isten nem adta ezeket már nekünk? Dehogy nem. Hanem ott áll sátán egész hadserege az orrod előtt, és nem akarja, hogy te ahhoz hozzájuss. Ezen kell áttörni, ezzel szemben kell erőszakosnak lenni. Tehát tudjuk azt, az is teljesen igaz, hogy Isten országa bennünk van. Ezt mondta Jézus. Ha valami bennünk van, és mégis be kell menni, és mégis erőszakosnak kell lenni, akkor lehet, hogy ez egy kicsit összezavarhat bennünket, de beszéljünk akkor most arról, hogy az, ami bennünk van, talán mondhatnánk úgy is, hogy bent a szellememben én tökéletesen egészséges vagyok például, maradjunk az egészség kérdésénél, és mégis a testemben jelentkezik valamiféle fájdalom, vagy betegség, vagy erőtlenség. Akkor az a teljesség, az a tökéletes egészség, ami a bensőmben van, ki kell áradjon a testemre. És hogy ez megtörténjen, erről beszélünk, tehát a megtapasztalásról, arról, hogy ezt te ne csak szellemben vedd el, ne csak szellemben lásd és hitben lásd, hanem megtapasztald, és tudd, hogy ezek a dolgok működnek. Nem? Ugye hallottátok, Pál apostol is volt, amikor azt mondta, hogy azért imádkozom, hogy megismerjétek és megtudjátok. Például Istenek szeretetéről is van így szó. Egy dolog hinni valamibe, és egy dolog tudni valamit. Egy dolog hinni azt, hogy Isten meggyógyított engem, és a másik dolog az, hogy ez megtörtént, és tudom, hogy megtörtént. Mert megtapasztaltam. És én erről beszélek, hogy ahhoz, hogy ezeket megtapasztald, erőteljesen át kell törjél sátán ellenálláson. Ő ezeket az áldásokat, amiket Isten nekünk adott, továbbra is uralni akarja. Ő az, aki lop, öl, pusztít, gyilkos, embergyilkos, így nevezte ugye Jézus, mindent megtesz azért, hogy pusztítsa az embereket, és elnyomás alatt tartsa az embereket. Tudjátok, úgy kezdődik, ugye azt hiszem az abcsel kezdődik úgy egy adott pillanatban, hogy Jézusról van szó, aki széjjel járt, jót tett mindenekkel, és megszabadított mindenki, aki az ördög elnyomása alatt élt. Ezek voltunk megtérésünk előtt, és az emberiség nagy része továbbra is ebben van, az ördög elnyomása alatt él. El is van fogadva valamilyen szinten, hogy ez a normális. Nem mondani szokták, nagyon idegesítenek például. Hallgatom néha munka közben, már autóvezetés közben a rádiót, és akkor megy a rengeteg gyógyszerreklám, nyilván. Hát, hogyha már 40 éves vagy, akkor már erre biztos szükséged van. Ha már 50 vagy, akkor meg már legalább 3-ra szükséged van, amit rendszeresen neked naponta szedned kell. Mert az a normális, hogy te 50 év fölött már itt is fájjon, ott is fájjon, meg minden bajod legyen. Hát nem. Nem. A normális az, hogy egy tökéletes egészségben és erőben éljél. Ezért halt meg Jézus. De sátán évezredeken keresztül elhitette az emberiség nagy részével, és sajnos az eklézsia nagy részével is, hogy az a normális, hogy te elnyomott legyél, beteg legyél, szegény legyél. Az igen. Jó. Na de hát, újjászületett keresztényként ezt nem hihetjük el. Sem a gyengeség, sem az elnyomottság, sem a betegség, a legyőzöttség, a szegénység nem normális állapota egy kereszténynek. A te normális állapotod az, hogy elvedd Istennek az áldásait, hogy áttörj a sátán blokkádjain, és birtokba vedd azt, amit Isten neked adott.
És mivel pásztorunk azt mondta, hogy közeleg a vég, nem az egész, csak az én prédikációmé, ezért most... Oké, nagyon jó. Azt soha nem állok útjába. Szeretném Lukács... Akkor csináljuk úgy, hogy nem olvasom el az egész igét, hiszen bibliaolvasó emberek vagytok, tudjátok ti a történetet. Lukács 8.41-től van leírva az, amikor egy Jairus nevű zsinagógai elöljáró, mai fogalommal a gyülekezet pásztora, ment Jézushoz, és ugye mondta, hogy menjen el a házába, mert a leánykája haldoklik. Így mondja Lukács. A másik evangélium, a Máté, abban úgy van, hogy már meg is halt. De a Lukács az elárulja, hogy miközben mentek, akkor jött a szolgája ennek az embernek, és mondta, hogy ne fárasd tovább a mestert, hát most már mindegy, mert meghalt. Itt van az a pillanat, amikor Jairusnak meg kellett hozni a döntést, hogy mit csinál. És erről beszélek. Ne fogadd el a visszautasítást. Ne fogadd el azt, hogy neked nemet mondjanak. Emlékezzetek Jézus reakciójára, rögtön azt mondta, ne félj, csak higgy. És ő élni fog. Tehát a lányod élni fog. Mit mondott ezzel? Figyelj, lehet változott valami. Lehet, hogy most sátán bedob még egy dolgot, hogy most már figyelj, mit akarsz már? Hát hívtad, hogy meggyógyítsa, de hát most már meg is halt. Mit akarsz még? Mondj le róla. De Jézus azt mondta, nem mondj le róla. Ne félj, csak higgy. És elmentek a házhoz. Ott volt a következő ellenállás, hogy így mondjam, mikor már mindenki síratta a kislányt. És mit mond erre Jézus? Mit csináltok? A kislány nem halt meg, csak alszik. És erre kinevették. Na, ha ilyeneket fogsz csinálni, téged is ki fognak nevetni. Tehát készülj fel rá, nem leszel nagyobb, mint a mestered, de amikor egy adott helyzetbe, amiben már mindenki mondjuk sír, te kimondod a jót is, kimondod a pozitívat is, kimondod az életet, akkor ki fognak nevetni. De itt van a te választásod. Megint Jairusnak döntenie kellett. Az egyik fordítás azt írja, hogy a finomabb fordítás azt mondja, hogy eltávolították a nevetgélő és gyászoló sokaságot, egy másik fordítás azt mondja, hogy előzték őket. Jairusnak, mint házigazdának meg kellett hozni a döntést, hogy emberek, akik nem egyeztek meg Jézus beszédével, tűnés ki a házamból. Lehet, hogy ilyet is meg kell néha tegyél. Te kitartasz egy dolog mellett, és nem maradhatsz olyanok társaságában, akik folyamatosan le akarják rombolni a te hitedet, és folyamatosan az ellenkezőit fogják mondani annak, mint amiben te hiszel. Ne fogadd el a visszautasítást, és ne hagyd, hogy nemet mondhassanak. A másik, ugye ebben a történetben ott volt egy másik szereplő, a vérfolyásos asszony. Miközben, képzeljétek el a helyzetet, 12 éve beteg volt, valószínűleg mindenki tudta róla, hogy milyen beteg, hogy tisztátalan. Ott volt a pásztor, már a gyülekezet vezetője, aki nyilván ő volt az, akinek be kellett tartatni a törvényt és a szokást, a vallást, hogy egy ilyen asszony nem mehet közösségbe. Erre felül mit csinál? Nem érdekli a vallási szokás, nem érdekli a törvény, nem érdekli a zsinagógai vezetőnek a jelenléte, nem érdekli azt, hogy át kell verekedje magát egy tömegen, ami szorongatta Jézust, mert ugye ezt mondták a tanítványok, mikor Jézus megállt, megfordult, és azt kérdezte, hogy ki érintett meg engem? És akkor Péter mégis Uram, ki érintett meg? Hát szorongat, kismillió férfi körülvesz, és lögdösnek, hát haladunk az úton. De nem, azt mondja Jézus, valaki hittel, parafrazálom én, érintett meg, mert éreztem, hogy erő ment ki belőlem, pedig csak a ruháját érintette meg, tehát azért annyira még volt tiszteletteljes. De amúgy pedig abszolút erőszakos, mondhatni tiszteletlen volt, nem törődött azzal, hogy míg mindenkit ott félrelök, hogy eljusson Jézushoz, egy csomó ember tisztátalanná tesz, mert a vérfolyás tisztátalanná tette az embereket. Ha azok tudták volna, hogy ők tisztátalanná lettek, akkor legalább egy napig
távol kellett volna maradjanak, nem tudom már pontosan meddig, de egy bizonyos ideig távol kellett volna maradjanak a közösségtől, ki kellett volna mossák a ruhájukat, stb., hogy megtartsák a törvényt. Nem érdekelte. Miért? Mert magában azt mondta, oda megyek, megérintem a ruhája szegélyét, és meggyógyulok. Tehát az egész már okavesztett lesz, hiszen már nem vagyok tisztátalan, senki nem lett tisztátalan, meg vagyok gyógyulva, minden oké. És Jézus nem megszikta, nem letolta, hogy csinálhattál ilyet, leányom, tisztátalanná tetted itt az egész társaságot, hanem megdicsérte, hogy nagy a hited. És azt mondta, legyen úgy, ahogy akarod. Legyen úgy, ahogy mondtad. És úgy lett, ahogy mondta. Tökéletesen meggyógyult. És ezt még azért szeretném elmondani. A Máté leírja a történetet, hogy mentek tovább, és utána pedig 2 vak volt az út mentén, és kiáltozott, hogy Dávid fia, szabadíts meg minket. És mintha Jézus nem hallotta volna, ment tovább, bement egy házba. És azt mondja az ige, hogy na hát ők nem hagyták magukat, utána mentek a házba, azt se tudjuk ki háza volt, Jézus háza, vagy másnak a háza, de bementek, és továbbra is odaálltak elé, hogy ments meg minket. És akkor Jézus, ti hiszitek, hogy én ezt meg tudom tenni? Igen, na jó, akkor legyen a hitetek szerint. Ők is erőszakosan utána mentek ennek a dolognak. Most szerettem volna elmondani, de majd gondolkozzatok el rajta. Azok a fickók, akik 4-en vitték a bénultat, képesek voltak birtokháborítást, és mindenki nevez, és személyi tulajdon rongálását elkövetni, ráadásul szombaton jusson eszünkbe azért, hogy az ő barátjuk meggyógyuljon. Mi mindent le kellett győzzenek, magukban és a környezetükben. De megtörtént? Meg. És Jézus díjazta? Díjazta. És még csak a hordágyon fekvőnek sem mondta azt, hogy jaj, bocs, most meggyógyítottalak, de szombat van, feküdj ott tovább, felnevedd az ágyad. Mert akkor megsértjük a törvényt. Nem, azt mondta, meggyógyultál, fogd az ágyad, menj haza, örülj. A szombat van az emberért, nem az ember a szombatért. És akkor, hogy a listámról is mondjak egyet, Máté 9.35-től olvasom még 38-ig. Így járta be Jézus a városokat, mind és a falvakat, tanított az ő zsinagógáikban, és hirdette az Isten országának vagy királyságának evangéliumát, és gyógyított minden betegséget és minden erőtlenséget. Mikor pedig látta a sokaságot, könyörületességre indult rajtuk, mert elgyötörtek és elhagyatottak voltak, mint a pásztor nélkül való juhok. Akkor azt mondta tanítványainak, az aratnivaló sok, de a munkás kevés. Kérjétek azért az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Tehát ez egy konkrét dolog, amit Jézus mondott, hogy mit kell tegyél. Lehetsz te a munkás nyilván, az a legjobb, de még ha te vagy a munkás, akkor is kérheted és kérjed az aratásnak az urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Tehát listám első pontja volt az, hogy menjetek, tegyetek tanítványokká minden népeket, stb. A másik pedig, hogy ugyanakkor kérjétek az aratás urát, hogy küldjön munkásokat az ő aratásába. Megjegyzem, most ezt nem kerestem meg, de úgy tudom, hogy itt is egy olyan görög szó van, gyakorlatilag egy olyan, ami azt jelenti, hogy bedobnak. Lambánó vagy valami ilyesmi, azt hiszem van ott, majd megkeresem. Tehát, hogy Isten vessen be téged, dobjon be téged, kényszerítsen be téged az ő munkájába. Ne haragudjatok, ha ezért fogok imádkozni, de én igyekszem engedelmeskedni Jézusnak, és ha netán azt fogod tapasztalni, hogy valami úgy bedobott téged a szolgálatba, hát akkor ez Isten volt, nem én. Rendben, hát köszönöm szépen, hogy meghallgattatok, és akkor... Szóval tényleg csináljuk azt, amit az igen mond, és először az első dolog, amit szeretnék gyorsan, csak az, hogy imádkozunk konkrétan fizikai dolgokért. Ugye itt ezt most felolvastuk, ezt a részét, és Lajos ecsetelte, és megkérem őt, hogy imádkozzon a betegségekért, nem, hanem ellen. Igen. És aztán majd én átveszem, és még le fogom zárni, majd van még egy dolog bennem. Kérlek, álljatok fel. Nem lehet ülve meggyógyulni. Lehet, fekve is lehet, nem? Akármilyen pozícióban lehet, a hitet számít, nem a pozitúra, de ezzel most egy kicsit kifejeztétek azt, hogy igen, itt vagyok, ezt én is szeretném.
Úgyhogy ha bárhol bármiféle fájdalom van a testedben, vagy akár a lelkedben, vagy az elmédben, nem tudom, mit említsek még, tedd oda a kezed, és ragad meg, vedd el Istentől azt, amit ő már 2000 éve neked adott. Vedd el ezt most. És én Jézus nevében szólok minden betegségnek, bármiféle gyötrésnek, hogy elhagyja az én testvéreim testét Jézus nevében. Kijelentem Isten beszédét, meg van írva, hogy Jézus sebeiben gyógyultatok meg. Jézus sebeiben meg vagyunk gyógyulva, a testünk a Szent Szellem temploma, és nem árthat és nem gyötörhet semminek bennünket, és nem árthat nekünk. Jézus nevében parancsolok, minden erőtlenség, betegség, gyengeség, hagyd el a testünket Jézus nevében. Sátán, megkötözünk, és parancsoljuk, hogy takarodj ki az életünkből. Az elménkből, a gondolatainkból, a lelkünkből és a testünkből egyaránt. Most Jézus nevében. Ámen. Köszönöm. És egy utolsó gondolat. Atyám, a Jézus nevében imádkozok azért, hogy Lajos azt mondta, és nagyon igaz, hogy Uram, bolondság, Uram, nem átvenni mindazt, amit Uram, kiarcoltál értünk. Atyám, én most a Jézus nevében, Uram, felemelem a szavamat, Uram, mindazok ellen az erők és dolgok ellen, akik akadályozzák, Uram, a szívünkben, az értelmünkben, a megértésünkben, Uram, azt, hogy meglássuk, Uram, hogy mennyi mindent adtál nekünk, elsősorban önmagadat, Uram, és Uram, mindazon keresztül, Uram, a Te áldozaton keresztül, Uram, minden mást, Uram. Ezért imádkozom, hogy ezen a napon, Uram, mozduljon meg, Uram, a szívekben, az elmékben, Uram, az Isten igéje, az Istennek a kijelentés, az Isten királyságának, Uram, Uram, a bimbózó kijelentése, Uram, az, hogy Te egy erős Isten vagy, egy hatalmas Isten vagy, aki, Uram, dolgokat cselekszel. Uram, ezért a Jézus nevében, Uram, a hazugságoknak és minden más ilyen leuraló és Uram, megtéve és Uram, lesötétítő és elleplező, Uram, dolog és munka ellen megyek most a Jézus nevében, és kimondom, hogy a Szent Szellemnek a munkája, Uram, hozza a kijelentést, Uram, hozza, Uram, a belátást, a bölcsességet, Uram, a megértést, Uram, a leleplezést, Uram, a Jézus nevében, hogy, Uram, új szinteken, Uram, értsük meg, Uram, és Uram, tegyük magunkével a Te szavadat, a Te igédet, Uram, és mindazt, amit értünk tettél, és mindaz, Uram, ami ez ellen munkálkodik az életünkben, Uram, az legyen leleplezve, legyen megtörve, ami a mi részünk, Uram, azt cselekedjük meg, Uram, ami pedig szellemi, az legyen megtörve a názáreti Jézus nevében, és felszabadítom, Uram, a Szent Szellem munkáját, Uram, a szívekben és az életekben, és a családokban ezen a helyen, a Jézus Krisztus nevében, Uram, az imádságnak a lelkét, Uram, az imádságnak és, Uram, az együtt való imádkozásnak, Uram, a lelkét, Uram, felszabadítom, Uram, az életeinkre, Uram, és behívom ezeket, és Uram, köszönöm, hogy a Te igéd, Uram, hatalmasan cselekszik és munkálkodik. Uram, egészséget, Uram, szellemben és fizikailag szólok az életeinkre, és Uram, Téged magasztalunk, és Téged áldunk, Uram, mindezért a Jézus Krisztus nevében. Halleluja! És kérem, hogy a Szent Szellem töltse most be, Uram, az életeinket, Uram, töltse be, Uram, imádkozom, hogy, Uram, merítsd be, Uram, a Te népedet, Uram, a Te szellemedbe, Uram, és Uram, tanuljuk ezt a folyást veled egyre jobban, egyre mélyebben, a Jézus nevében. Köszönöm, hogy meghallgattál. Köszönöm a Jézus nevében. Amen. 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 Kérlek, foglaltok még egy pillanatra helyet. Ercsi, arra kérlek, hogy készítsd elő a gyűjtőkosarat, de most arra kérlek benneteket, most nem fogok körbeadni, hanem az alkalom végén helyezzétek ti bele az adományaitokat. Egy-két gyors hirdetnivalóm van ezen az alkalom végén. Perjes Istvánnak megjelent egy új nevettetős könyve, amit meg lehet vásárolni, csak nem mondta az árát. Mondta az árát? 20 lej. Jó, mondta az árát, csak én nem tudtam. Jó, tehát 20 lej lesz az ára, és javaslom, vegyétek, nagyon vicces, ez a svájci elvonulásairól és mindenféle dolgairól szól, nagyon, nagyon jó. Folytatjuk tovább kedden az imádkozást, és szeretettel hétfőn folytatjátok a női kört, itt lesz a helyszín, köszönöm, igen. Tehát 5 órától várjuk a hölgyeket, oké, kizárólag a hölgyeket, tehát nálunk nem megy az, hogy beöltözöl és jöhetsz, nem. Az itt nem működik. Viszont a férfiak is beindultak, halleluja, úgyhogy az is folytatjuk hamarosan. De lényeg az, hogy akkor hétfőn itt találkoznak a hölgyek 5 órától, azután kedden este 7 órától szeretettel invitálunk benneteket,
jövő vasárnap pedig Henny fogja szólni közöttünk az Isten igéjét, és Lidia fog egy bizonyságot tenni arról a látásról, ami a szívére helyezett az Úr már 2 éve, a Gondolj Jézusra. Nagyon érdekes dolog, és megkértem, hogy jövő vasárnap mondja ezt el, úgyhogy jövő vasárnap is érdekes alkalmunk lesz. De addig is kívánom, hogy az Isten kijelentése, és szólom, és kérem, hogy az Isten kijelentése, a Szent Szellem kijelentése jöjjön az életetekre, jöjjön az életeinkre, vezessen minket, tanítson minket, legyünk visszautasíthatatlanok, lerázhatatlanok Jézus nevében, és ragaszkodjunk az Istennek a dolgaihoz, és ragaszkodjunk az Isten szellemének a munkájához. Legyetek áldottak Isten népe, köszöntsétek egymást szeretettel, mielőtt még elmentek, és Isten áldása rajtatok. Találkozunk a jövő héten. Isten áldjon!